Mai videónkban bemutatjuk a moduláris komposztálót, amely innovatív megoldást kínál a háztartási és kerti hulladék hatékony feldolgozására. A könnyen összeszerelhető és környezetbarát kialakításnak köszönhetően bárki egyszerűen belevághat a komposztálásba. A rendszer egyik kiemelkedő tulajdonsága a csepegtető rendszer, amely biztosítja a komposzt optimális nedvesség tartalmát. Ennek köszönhetően a lebomlási folyamat gyorsabb és hatékonyabb, így kiváló minőségű komposztot kapunk. A megfelelő nedvesség és szellőztetés kulcsfontosságú a komposztálás során. A kialakítás lehetővé teszi a levegő egyenletes áramlását és a nedvesség megfelelő eloszlását, így a folyamat természetesen és hatékonyan zajlik. A kényelmes fogantyú megkönnyíti a fedél nyitását és zárását, így a mindennapi használat gyors és egyszerű. Az erős pántok biztosítják a fedél stabilitását és tartóságát, még hosszú távú használat esetén is. A masszív oldalsó reteszek gondoskodnak arról, hogy a komposztáló szerkezete szilárd és stabil maradjon, míg a talajrögzítők biztosítják, hogy a komposztáló erősebb széllökések vagy külső hatások esetén is a helyén maradjon. A nagy ajtók kényelmes fogantyúkkal lehetővé teszik a komposzt könnyű hozzáférését és kezelését, így a kész komposzt eltávolítása rendkívül egyszerű. A komposztáló szerszámok nélkül összeszerelhető UV és fagyálló, így akár -30-tól +45 Celsius fokig megbízhatóan használható. A kialakítás kábelkötöző lyukakat is tartalmaz, így további rögzítési lehetőségeket kínál. Az egész rendszer újrahasznosított anyagokból készült, így nem csak a hulladékcsökkentést segíti, hanem környezetbarát is. Ha szeretné ön is hatékonyan komposztálni a kerti és konyhai hulladékot, próbálja ki a moduláris komposztálót. Látogasson el webáruházunkba, vagy bemutatótermünkbe és válogasson esővíz hasznosítási és kezelési, esővíz szikkasztási és kerti termékeink között. Szuni Kft. Kertben a tökéletes partner. www.sunikft.hu